lányok, itt Gaba VR, és ezúttal néhány igazán látványos filmes effektet mutatok be, amiket szinte csak 360 fokos kamerákkal érhetünk el. Ezek kifejezetten olyan professzionális beállítások lesznek, amiket videóklippekben, reklámfilmekben is szoktam használni, és nem csak blogokban vagy privát közösségi oldalakon állják meg a helyüket. Az első tippem egy igazán profi felvételhez, hogy miután megtervezted az adott jelenetet, és minden jónak tűnik, figyelj oda az árnyékokra is. Bizonyos 360 fokos kamerákkal kifejezetten tükörsima, nagy látószögű felvételeket készíthetünk, de egyúttal óvatosnak is kell lennünk, nehogy ebbe az ultra nagy látószögbe belekerüljön a kamera vagy a monopod árnyéka. További nagy előnye a 360 fokos kameráknak, hogy igazán kreatív szögeket használhatunk, kifejezetten alacsonyan, vagy épp magasan, anélkül, hogy drónoznunk kellene. Ezek az extra alacsony vagy már-már drónszerű képek nagyon jól néznek ki, de ilyenkor is figyelnünk kell az árnyékokra. Teljesen amatőr hatást kelt, hogyha a monopod vagy a kamera árnyéka megjelenik a képen. De ha odafigyelünk rá, teljesen egyedi kameramozgásokat és kameraszögeket kapunk. De lépjünk is tovább néhány még speciálisabb technikához, amiket hagyományos kamerákkal még nehezebb lenne reprodukálni. Az egyik ilyen az úgynevezett POV effekt, azaz egy olyan kamerabeállítás, mintha a szereplő szemével látnánk. Ehhez építettem egy speciális szerkezetet a Lumix kamerámhoz is, de elhiheted, hogy baromi nehéz és fárasztó így forgatni. Na de egy kis 360 fokos kamerával már egészen más a helyzet. Csak fogom a kis One X-et, és ebben az esetben egy vakupapucs adaptert, amit óvatosan a fogaim közé helyezek. És ennyi az egész. Már foroghat is a POV videó, miközben mindkét kezem szabad, és hát bármilyen horrorfilmben vagy akciójelenetben jól mutat. De vannak más hasonló trükkök is. Például olyan vágóképekhez, amikor egy tárgyat kell lekövetni. Először is legyen ez a kis papírrepülő, ami a sztori szerint lehet akár egy szerelmes levél is, de akárhogy is elég királyul néz ki. Hogyha érdekel ez a technika, nézd meg az erről szóló külön epizódot, amit a fenti linken és a leírásban is megtalálsz. De persze játszadozhatunk kicsit nagyobb dolgokkal is, mint például ezzel az X-szárnyú vadászgéppel. Jelen esetben már kicsit máshogy rögzítem a tárgyat a kamerához, de valójában ez a módszer innentől kezdve tárgyanként mindig más és más lehet. Viszont a lényeges különbség, hogy ezúttal úgy oldom meg, hogy a kamera a tárgy felé néz, úgyhogy a repülő alja már nem kerülhet bele a képbe. Azonban ez sok szempontból még jobban is néz ki így, hiszen a kamera kicsit magasabbra kerül, és rálátunk a vadászgép tetejére. Na de visszatérve néhány különleges nagylátószögű jelenethez, sokszor célszerű lenne, ha a szereplőnk saját maga tartaná a kamerát, mondjuk egy láthatatlan selfie-bot segítségével. Így lényegében a kamera mindig azonos távolságra lenne tőle, ami sok szempontból tök előnyös. Ám elég bénán néz ki, hogyha látszik, hogy van valami a szereplőnk kezébe. Hogyha ténylegesen az úgynevezett láthatatlan selfie-bottal is forgatunk, jó eséllyel egy profi felhasználásra alkalmatlan anyagot kapunk, főleg a furcsa és természetellenes kéztartás miatt. Egy régebbi videómban már bemutattam a flying cam technikámat, ami esetenként talán segíthet, de azt inkább a fotókhoz és az állóképekhez javaslom. A fő problémám itt az, hogy nagyon feltűnő, hogy van valami a szereplő kezében, és az egész kéztartása is furcsa emiatt. Úgyhogy erre találtam ki valamit. Rájöttem, hogy egy tárgyat kell adni a kezébe, ami elfedi ezt az egész problémát. Ez lehet egy táska, egy sisak, egy lufi, egy pohár, vagy bármi, ami illik az adott jelenethez. Egy megfelelő kiegészítővel az egész felvétel sokkal természetesebb lesz, és senki nem gondol rá, hogy a szereplő egy selfie-botot tart a kezében. Sőt, kicsit csavarhatunk is a dolgon a RealGuard 360 technikával. És most térjünk át egy még királyabb effektre, amit a Matrix című film után szabadon csak bullet time-nak neveztek el. Ez egy speciális Insta360 technika. A gyártónak saját bullet time csomagja is van, és külön funkciót csináltak neki a telefonos applikációban is. De számomra valahogy sokáig teljesen használhatatlannak tűnt a professzionális munkában. Lássuk is, hogy miért. A bullet time videóhoz a szereplőnek mindig föl kell emelnie az egyik kezét, amivel a kamerát forgatja maga körül. És ezzel az a baj, hogy csak nagyon kevés történetbe illeszthető be, hiszen nehéz megmagyarázni, hogy a színész miért is tartja fel az egyik karját egy-egy adott jelenetben.
Képzeljük csak el Neót a Matrixban, ahogy minden egyes lassított jelenetnél fölemeli a kezét. Nem túl életszerű a dolog. Viszont sajnos ez a kéztartás elengedhetetlen ehhez a technikához, legalábbis, hogyha ilyen egyszerűen 360 fokos kamerával szeretnénk megcsinálni. Úgyhogy kitaláltam egy az előző helyzethez igen hasonló megoldást, és valamilyen odaillő tárgyat raktam a szereplő kezébe. Az első dolog, ami eszembe jutott, az a léggömb, mert egy lufit fogva az ember kéztartása pont olyan, mint amikor a kamerát pörgeti maga körül bullet time felvétel közben. Viszont egyáltalán nem használom az úgynevezett bullet time fogantyút, mert az tényleg túlságosan feltűnő már egy ember kezében, de egy kis zsireg ilyenkor pont jó. Csak ráhúzom az ujjamra, és kész is. A mobilapot sem használom, hanem szimplán 4K 50 fps, vagy néha 3K 100 fps módon filmezek, és az utómunka során állítok be mindent. A legtöbb esetben a 4K 50 fps tökéletes választás, főleg, hogy egyáltalán nem muszáj túl gyorsan pörgetnünk a kamerát, és így a kétszeres sebesség elegendő. És hát szerintem nagyon jól néz ki a lufis verzió is, és persze ezzel az X-szárnyúval is teljesen működőképes a koncepció. De sajnos a speciális kéztartás miatt azért továbbra is eléggé korlátozottan használható professzionális munkához. Hogyha esetleg van még jó tipped, hogy szerinted milyen tárgyal néznek ki jól ez a bullet time effekt, írd meg a komment szekcióban. És hogyha tetszettek neked ezek a különleges filmes megoldások, nyomj egy lájkot, iratkozz föl Magyarország első 360 fokos csatornájára, és tarts velem legközelebb is!